Ott kíván. Aztán jó helyen járok-e? Hogy gyere, Télapó, gyere. Ide vannak kint. Én nem is tudom, hogy jó helyen járok. Jó helyen járok? Mikor itt volt a Mikulásnak a Télapónak a ideje, akkor nem voltam itt a két kisgyerek, és azt mondták, hogy később jöjjek el ide. Hát most eljöttem hozzátok, hoztam sok ajándékot. Elfogadjátok ti? Igen? Na. Akkor ide leülök a székre. Jó? Automatást tavarom oda. Úgy tudom, hogy most nem is tudom, melyikről kezdjem a Mikulásosztást, az ajándékot. Hát, melyikről volt a legjobb? A Bella. A szót fogadó. Ki volt az? Igen? Csillagos ruhával. Csillagos ruhádban? Igen. És az azt is jelenti, hogy jól vagy? Igen. Így szót fogadsz? Igen. Ja, nem a tiéd, ez a másik, az öcséri ez. Ez a tiéd ide. Nem a nem összetévesztettem. Ó, Tyha. nézd, látod? Tessék, parancsolja, ez a tiéd. Kicsi? Köszönöm szépen az ajándékot, köszönnek. Köszönöm szépen. Szívesen kislányom, azután is fogadjál szót és jó legyél. De hoztam még ebben még nektek, még van ám itt. Tessék. Ez is a tiédé. Akkor van itt még valami. Még van. Ne adj vissza, vigyám már, jó? Ide nézzük, tessék. Akkor Köszönöm. szívesen, kislányom, szívesen. Szívesen. Na, most te következő. Nagyon nehéz. Nagyon nehéz. Tessék. Milyen sok csomagot hozott. A vízbe, Kopogtak meg. ez a tiédé. Hogy hívnak téged? Kristóf? Hát ilyen fő van ám írva. Úgy fog meg. Tessék, ez a tiédé. Tessék. Itt hagyjam. Tessék, a tiédé. Fogják meg szét. Ne volt itt. Na és a tiédé. Télapó, igen. Köszi szépen, úgy, Tessék. úgy. Öcsi. Ó, még van itt valami. Kérjék puszit tőle. Kérjék tőle puszit tőle. Puszi? Puszit adja. Puszi? Adja puszit. Tessék, ezt is tegye oda maga többi közé. Majd jó lesz neki később. Igaz? Na? Akkor ígértek valamit a Télapó bácsinak, hogy jók lesztek? Igen? Megígéritek?
Nem hallottam sem. Igen. Jövőre is rájöjjek? Igen. Jó, jó. Énekeljél a télapónak. Tudsz te énekelni? Télapó van, hó a subája, jég a cipője, leng a szakálla, zsák, teli zsák, piros alma alanyán, két szarvas húzta, szál lepítette, könnyű zsákját, 100 fele vitte, zsák, zsák, teli zsák, piros alma alanyán. Hát, te nagyon